Itt ülünk Nacsa Olivérrel, a zsűri egyik fő emberével, hogyha lehet ezt mondani. Elnökével mondjuk. Elnökével? Elnöke voltam hivatalosan, és azért volt jó ez a körülbelül 1 óra, az életben nem voltam elnök, és valószínűleg nem is leszek soha, tehát nekem ez már szinte, mint az Egyesült Államok elnöke lettem volna, körülbelül olyan volt ez a funkció, és ezzel valószínűleg itt ezt hát le is zártam, hogy ilyen fajta pozíciókba kerüljek ezentúl. Hogy tetszettek a lányok? Hát nagyon csinosak voltak, és hát én a nőkkel egy elég intenzívebb kapcsolatban vagyok, és hát a nyár, mint olyan a párzási időszak a egészséges emberek életében. Úgyhogy mindenkit arra buzdítanék, hogy ennek megfelelően és ebben a szellemben használja ki a nyarat, illetve a jó időt. Hát nagyon csinosak, hát én nagyon-nagyon örültem, és örömmel vállaltam a tisztséget, mert igazán őszintén megmondom, hogy hát a nőket nagyon-nagyon szeretem. Most tudnék erre rögtön egy drága Bonc Géza tisztelt kollégám által egy hasonlatot mondani, de hát nem tudom, a televízió keretei azok mit engednek meg. Szóval nagyon jó pofa dolognak tartom. Ez hát nagyon sok ilyen verseny van, meg sok szépségverseny van, szóval ma már ez is egy picit talán olyan elcsépelt lehet, hogy szépségversenyt nyertem. Mert ha lenne egy, akkor annak talán nagyobb lenne a rangja. De az, hogy egy lány föltesz egy szallagot otthon, vagy azért, de nem, én ezt most pozitív értelemben gondolom, hogy az is lehet jó, mert egy emlék, hogy azért később majd azt mondja, hogy igen, én megnyertem egy versenyt. Szóval ezek jók tesznek az ember önbizalmának, akár hiúsági kérdést lehet csinálni belőle, szóval összetett dolog ez. Szerinted mitől igazán szép egy nő? Hát ez nem tudom, nyilván egyfajta kisugárzás, az nagyon fontos, tehát nem lehet tényleg azt mondani, hogy szőke, barna, és igazából tényleg hát szép, tényleg Immanuel Kantot tudom idézni, ami érdek nélkül tetszik, hát mindenkinek más a szép. Szóval, hogy mitől szép, hát mindenkinek mástól. Nekem kell valami varázs, valami bűvölet, ami lehet bármi, lehet egy pillantás, egy megjelenés. Egy jó humorért, nagyon sok minden összetett. Ugyanakkor azt mondom, persze fontos a szépség annyiból, hogy a nő a szebbik, nem, tehát mégis ezt itt tartják számon, szemben mondjuk velünk, vagy hát velem, aki hát jó magam Brad Pitt testdublőre voltam, és hát David Beckham-mel viszonylag nagyon ritkán kevernek össze ránézésre, de ennek ellenére hát én a dumával való hódítás mesterségét űzöm, és lehet, hogy egy picit, mindig több munkával, egy icipicit keményebben megy a küzdelem, de hát sokkal édesebb a gyümölcs, úgyhogy én sokkal jobban élvezem, mert a külsőségek azok nem igazán fontosak, azok mulandó dolgok. Én legalábbis így gondolom. Neked egyébként ki volt a favoritod? Nekem az 1-es számú induló, hát ő azt hiszem Dalmának hívják, igen. Úgyhogy igen, Balázs Dalma, hát nekem ő egy olyan természet, kicsit vékonyka volt, de olyan igazán természetes szépségnek tűnt nekem, úgyhogy én rá szavaztam, hát nagyon nem lőttem mellé, mert második lett. Gondolom másodiknak sokkal rosszabb lenni, mint harmadiknak, úgyhogy talán az argentinok is könnyebben feldolgozzák a vereséget, mintha mondjuk a döntőben kapnak ki, az már sokkal rosszabb. És hát nem tudom, hogy Gangsta Zoli barátom éle még egyáltalán, most érte is aggódom most, hogy így mondtam. A nyarad egyébként hogy telik? Mész valamerre nyaralni? Nyaram az nagyon jó, voltam Szardinián egy hetet. Hát ez egy csodálatos hely, úgyhogy azt tényleg nagyon-nagyon megszerettem. Hát szeretnék még talán visszamenni, hiszen egy barátom, aki szintén a zsűriben volt, bűvész, illúzionista és kint dolgozik, és nagyszerű helyeken, csodálatos helyeken jártam, úgyhogy meg hát nekem a Balaton, szóval Balaton az egy
örök szerelem, akárki akármit mond, úgyhogy a balatoni napokat semmiképp nem hagyok ki idén sem. Nyár van, szórakozóhely, remek idő van, legalábbis néha remek idő van. Neked például vannak csajozási szokásaid, vagy csajozási tippjeid, valami jópofa szöveg, vagy hasonló, amivel leveszed a lányokat a lábáról? Hát természetesen majd www.naceoliver.hu nyilván megvannak. Én mindig azt mondom, hogy mindenki egy más egyéniség. Tehát nem lehet azt mondani, hogy most figyelj, valakinek azt mondom, hogy te így kell csajozni, most menjél oda valakihez. Nyilván mindenki más stílus, más egyéniség. Én egy ilyen bolond fickó vagyok, egy ilyen bolondos ember, elég laza, tényleg én az élet minden percében igyekszem jókedvű lenni, optimista, vicces. Humorral hódítasz? Én igen, abszolút. Tehát nekem azt gondolom, hogy az az igazán nagy fegyverem, bár most picit azért lebarnultam, göndör a haj, hátra, tehát picit spanyolosan, olaszosan meglökjük, hát van benne meló, de azt mondom, hogy nyárra az nekem mindig egy ilyen szerencsésen összejön, és nyáron egyébként ezek sokkal jobban, de hát akkor ezek hormonális dolgok, és azt hiszem, mert üdvözlöm uram, bocsánat, Mester Tamás kollégám, barátom, 10 évente ír egy dalt, de az viszont nagyon jó. Szóval lényeg az, hogy igazából szóval a nyár az hormonálisan is egy ilyen nagyon-nagyon intenzív dolog, úgyhogy ilyenkor a nőkben is, férfiakban is megvan az, hogy na most kell találkozni, és a vonzalmak azok sokkal erőteljesebbek. Úgyhogy a duma az nagyon fontos. Tehát mindig az, hogy az a példa, és sokkal jobbak vagyunk talán ilyen szempontból, mert hiába jókép egy pali, lehet, hogy dögunalmas. Mindig azt a példát mondom, hogy a Jennifer Aniston, akit én nagyon szeretek, és kedvenceim közé tartozik, mint nő, mint színész sok szempontból, úgy ott volt a Brad Pitt, aki hát egy tipikusan a nők álom pali, és most jár, vagy együtt van ugye Vince Vaughnnal, aki hát picit talán, remélem, hogy szerénytelenül egy hasonló típus, mint én, jó, magasabb, de picit olyan maszkosabb, van egy kis vérrendszer, de csak szolidan, és imádom és drukkolok a dolognak, mert gondolom, hogy a paliba biztos van valami, hát vagy humorérzék, amitől mégis. Szóval én az ilyen kapcsolatokat szeretem, és ezeknek drukkolok, akik túl tudnak mutatni, túl tudnak jutni a külsőségen, a felszínes világon, annyira eltörpül, annyira elmúlik, és ez akkor nagyítódik fel igazán, amikor az embert különböző behatások érik, hogy valójában a külsőségek mennyire nem is igazán fontosak. Nem is a külsőségeket most így a látszat fogalmának tekintetében értem, hogy szóval azok nem igazán jelentős dolgok. Látod egyébként már az új közös filmjüket, a Szakíts, ha bírsz? Nem, de tervezem. Én akármit mond, én nagyon szeretem az ilyen limonádé filmeket, úgyhogy nekem megvan mindig erre az a női partner, aki szívesen megy, és mindig azt mondja, hogy jaj, de örülök, mert hát csak veled tudunk ilyen filmet, tehát pasi, akkor azonnal csak veled tudunk ilyen filmekre menni. Én azért szeretem, mert valahol az életről szól, tehát ugyanúgy részünk lehet nekünk is ebben a szituációban. Tehát férfi-nő kapcsolat, tele humorral, nyilván én szeretem is az ilyen jellegű dolgokat, ahol még jó dumák is vannak, jó szituációk férfiak, nők között, még lehet, hogy tanul is az ember sok. Én tegnap láttam, csak ajánlani tudom a filmet, nagyon jó. Mindenképpen dolgozom az ügyön. Picit most a foci VB miatt mondom, az én időm az redukált, de most már ugye amint vége, nyitni fogok e felé.